Na, itt az új játékom, Resident Evil Requiem, Capcom cégtől. Mindjárt itt kicsomagolom. Bocsánat, félre kell tennem kicsit a telefont, hogy ki tudjam mondani. A kurva anyád, hol egy olló, bazd meg. Itt egy grafitceruza. Bazd meg, beletört a hegye. Jaj, pillanat. Nyitom már. Jaj. Na, itt van. Na, kész. Kész.